Szia! Bemutatnám neked a Hondának a NC 1100-asát. Ez egy 2025-ös kiadású motor, automata váltóval. Megmondom őszintén, magamtól sose vennék automata váltós, de meglepett. Nagyon jól működik ez az automata váltó, nagyon szépen váltogat fölfelé és lefelé is. Kigyorsításnál, ahogy ez elvárható egy automata váltótól, szépen visszapakolja. Megindulnak a lovak. 102 lóerős egyébként a motor, 112 Nm nyomatékkal. Tényleg van benne erő rendesen. Néha azért nekem egy kicsit túl alacsony a fordulatszám, de nem akar lefulladni, csak furcsa érzés a váltós motorokhoz képest, amikor az ember úgy gondolja, hogy most már én visszaraknám egyet, akkor ő még nem akarja visszarakni. Nagyon jó volt vele menni, egy hétre kaptam kölcsön, hellyel közel 1500 km-t sikerült vele menni ez alatt az egy hét alatt. Terepre nem mentem ki vele, megmondom őszintén, de nem hiszem, hogy nem bírná el a terepet is, mert azért a mi utcánk az nem annyira jó, és ott sem volt problémája a tereppel, még a fogyasztása is azt mondom, hogy egész jó. Nem hozza azt az 5 litert, amit a gyári adatok szerint kiírtak a honlapon, 5,6-nél tartunk, egy kicsit magasabb átlaggal hoztam el a kereskedésből, ezt idáig sikerült leszorítani. Mentem vele autópályán is, hosszú távokat is mentem, rövid távokat is, városba is, tehát abszolút vegyes felhasználásra mondhatom ezt az 5,6 litert, ami azért szerintem az 1100 köbcentihez nem annyira rossz. Tehát azért olyan sokat nem fogyaszt. Hát itt látható a felirat az oldalán, Dual Clutch Transmission. Ez egy dupla szinkron váltós, de biztos van, akinek ez többet mond, mint nekem. Kipufogó, szerintem elég jól sikerült darab, szép hangja is van a motornak. Gyárilag eredetileg van hozzá még 2 oldaldoboz és egy tanktáska is. Megszokott módon ugye Hondánál megcserélték az irányjelző és a kürt helyzetét. Nekem ez nagyon bejön, mert abszolút kényelmes. Itt van alatta a váltó, tehát hiába automata azért bele lehet nyúlni időnként, amikor az ember úgy gondolja, hogy föl vagy leváltanék egyet. Nem mindig engedi, de azért amikor kell, akkor vált. A további kezelőszervek ugye ezek a kijelzőhöz tartoznak, ebben nem merültem nagyon bele, elolvastam a kézikönyvet, rettenetesen sok beállítási lehetőség van, ami itt látszik, most éppen ebbe a túra módban van, ezen kívül gyári beállításai szerint van még városi, ez az urbán, most át is váltott, illetve van eső módja, illetve 2 külön felhasználónak a saját beállításait lehet még megadni neki. Ezzel a kijelzővel egyetlen egy problémám volt, ha rásüt a nap, rettenetesen vakít. Hát az azért elég kellemetlen tud lenni. Ezek a felső kapcsolók szintén a kijelzőhöz tartoznak, illetve a fényszóró kapcsolói. A másik oldal itt található az indító, a start-stop gomb,
Itt a váltó, itt tudom üresbe rakni, illetve sebességbe rakni. Itt tudom azt is változtatni, hogy normál D fokozat, illetve sportfokozatban működjön. A normál D fokozattal nekem az volt a problémám, hogy iszonyatosan alacsony fordulaton működik a motor. Nem tudom, hogy ez jó vagy nem jó. Nem jó érzés minden esetre, hogy ennyire alacsony fordulaton működik. Illetve itt van még a tempomatnak a kapcsolói, illetve a beállításai. Tartozik hozzá egy kézifék, ha netán orral lefelé meg kéne állni egy útvonalon. Ugye mivel nem váltós motor, nem tudjuk egyesben hagyni. Hát előről nagyon szép. Szerintem ez a fejidom, ez igen jól sikerült. Illetve még amit eddig nem mutattam meg, ugye van itt ez az előső plexi, ennek egy rendkívül ügyes beállítása van, egy mozdulattal föl és le. Ha teljesen felső állásban van, illetve valahol középen, olyan szélvédelme van, hogy fulladok meg a sisakba. Nézzük a negatívumait. Ami nekem nagyon nem tetszett, hogy nem jó helyen van a lábtartó. Mégpedig azért, mert pontosan azzal van egy vonalba, hogy az ember rajta ül a motoron, amikor leteszem a lábam, pontosan ide kerül mellé. Elég nagyot kell terpeszteni, tehát hosszú lábúak előnyben. A másik szintén, de az a hátsó lábtartó, megpróbáltam standardre fölrakni. De ugye ehhez rá kéne, hogy nehézkedjek. A standardre nem tudok ráállni, mert közben a lábtartó nyomódik bele a lábamba. Nem tudok erőt kifejteni vele, úgyhogy fogalmam nincs, hogy mások ezt hogy oldják meg. Nekem emiatt nem sikerült, mert mire sikerült volna fölugratni a motort a standardre, addigra már fájt. A vonalvezetés ez valami gyönyörű. Nagyon szépen megcsinálták. Az ülés pozíciója ettől eltekintve, hogy ez mondjuk lehetne előrébb ez a lábtartó egy ilyen 10 centivel, akkor nem lenne probléma, de azért kényelmes az ülés pozíciója. Maga az ülés is puha, 400 kilométeren sem okozott problémát, hogy fájt volna rajta a fenekem. Még egyszer körbe megyek, megmutatom teljes egészében ezt a csodát, és ezzel el is köszönöm szépen, hogy megnézted a videót.